nyáron megtanult egyedül felöltözni. Elhiszed, Zsófi? Akkor csapja a markomba, tényleg így van. Nagyon ügyes picike. De, Zsófi, eszembe jutott egy nagyon okos gondolat. Mit szólnál hozzá, ha most itt, a 3. kerületben, a világon először csinálnánk egy öltözködő versenyt? Képzeld el, Zsófi, menjünk a Balázs nagylány! Picike, mint művész kutyuska, versenyeznétek, hogy melyik kötőt tud hamarabb felöltözni. Vállalod? Jó, de jó, az jó lesz. Na, oké, ezt a világ kell fölvegyed, de ez nagyon jól áll nekem. Gyere, akkor most megveszünk. Figyelj, nagyon. Hát ezt már kitaláltam, igen, gondoltam. Gyere, Zsófi, te ide fogsz állni. Gyere, gyere. Így, ezt a világ kell fölvenned. Szembe a közönséggel, hogy ebbe a lukba tudod a jobb kezedet, oké? Egyelőre tartsad, még ne öltözködjél, mert el kell mondjak nektek még valamit. Képzeld el, picike, azért művészkutyuskánk egy kicsit szégyellős, nem szeret a gyerekek előtt csupaszkodni, ezért ő majd itt az öltözőszekrényben fog öltözködni. Gyere, picike! Picike, nézd csak! Ez a csinos kis táncos ruha, ezt választotta neked az óvónéni, meg a gyerekek is segítettek. Ezt kell majd fölvenned, tudod, úgy, ahogy egész nyáron gyakoroltunk. Picike, nézd csak, ott a Zsófi. Nagyon ügyes lánynak tűnik, nagy lány. Igen, nagyon gyorsan öltözködjél, mert aztán nehogy a Zsófi nyerjen. Jó, van, gyere, betesznek az öltözőbe. Integess a gyerekeknek! Sziasztok, Zsófi! Sziasztok, barátaim! Gyorsan, gyorsan, fölfelé, ójni! Na! És akkor most elmondom nektek, hogy picikének ezt a ruhát majd hogy kell fölvenni. Nézd csak ide! Mikor ezt a ruhát megbetom, picike megfogja a jobb kezét, ezen a lukon bedugja. Mikor ezzel készen van, megfogja a bal kezét, ezen a lukon is bedugja. Mikor ezzel is készen van, ugyanúgy nincs Zsófi, igaz? Az orrocskájával képzeld el a tépőzárakat itt a hasánál, majd meg kell neki az orrocskájával nyomkodni. Nem? Ugyanúgy, mint neked, Zsófi. Óvónéni, kérem szépen, föl szeretném kérni, hogy tessék szíves lenni a zsűri elnöki feladatokat elvállalni. Majd letetszik ellenőrizni, hogy picike rendesen föl van-e öltözködve, a tépőzár be van-e nyomkodva, rendben? Na, akkor most pedig figyelem. Mivel ez egy verseny, a világon először, Zsófi és picike. Itt ketté vágom a termet. Ez a része Zsófinak fog szurkolni, majd azt fogja kiabálni, hajrá Zsófi! Oké, Zsófi, várj! Ez a része meg picikének fog szurkolni. Téged pont ketté vágnak, a jobb feled majd Zsófinak szurkol, a bal feled meg picikének, rendben? Na, figyelj! Azért majd hangosan szurkoljátok, mert picike nagyot van már öregszik. Jól van? Figyelem! Kezdem a visszaszámolást, amikor azt mondom, hogy 0, indul a verseny. 1 millió! Zsófi, sokat mondtam? Akkor jó van, nem meg. Kiül a leves, óvónéni, azért. Van, legyen kevesebb, nem bánom. Na, figyelj! Számoljunk akkor 5-től lefelé 0-ig, rendben? Közösen. Na, figyelem! 5, 4, 3, 10, gratulálunk, ez nagyon gyors volt. Ügyes! Mi van vele? Jaj, a kutya! Várjál, belenézzek! Rá is felejtettem be, hogy szóltál, mert azt itt állítani. Ezt nem hiszem el. Gyere, Zsófi, kukucskáj be. Szerintem káprázik a szemem. Látod, amit érsz? Láttad, Zsófi? Gyerekek, ez hihetetlen, mert picike is felöltöző! Gyerekek! Óvónéni, hozom, letetszik ellenőrizni, hogy picikén a tépőzár rendesen be van-e nyomkodva, rendben? Minden rend? Tényleg? Picike, tudtam, hogy ügyes vagy, jól van. Nagyon-nagyon ügyes voltál. Gratulálunk neked. Picike, most pedig figyelem, következzék egy ünnepélyes eredményhirdetés. Zsófi, gratulálok, bajnok lettél. Picike, gratulálok, te is bajnok lettél. És a verseny az döntetlen, úgyhogy mind a ketten aranyérmesek vagytok. Zsófi, de döntetlen, mert egyszerre öltöztek föl. Zsófi, ezennel szeretnék neked már is átnyújtani egy igazi aranyérmet. A világon először az első öltözködő versenyen te vagy az aranyérmesek egyike. Így. Gratulálunk Zsófinak! Nagy tapsot!
mivel te bajnok vagy, és Picike is bajnok lett a világon először, hogy legyél szíves, tedd meg nekem azt, hogy ezt meg te akasztod Picike nyakába. Rendben, Zsófi? Na, hozzam is Picike, gyere Picike. És akkor fölkérem a sajtó, a média, a televízió munkatársai ezt a történelmi pillanatot örökítsék meg. Örökítem már! És te benne leszel a tévében, úgy látom. És nagy tapsa szép bajnokra! Zsófi, erre a ruhára már nincs szükség, az aranyérem és a tapsat ilyen. Köszönjük neked, hogy segítettél nekem. Csücs a helyedre. Úgy, fiúk, lányok! Köszönjük, hogy velünk játszottatok, reméljük, hogy jól éreztétek magatokkal. Én már búcsúzom, további szép napot nektek. Sziasztok! Viszont látásra! Szia, szia! Mondjam, nem uzass!